Kicsi a munka, és nem találsz szakit vagy ezermester. Mi a megoldás? Hívd minket. Qubiterm. Letört a csap vagy csöpög, nem találsz szakit. Mi a megoldás? Qubiterm. Képet, tükröt, karnis, szekrény szeretne felfúrni, de nincs hozzá gépe. Vasbetonfalak, nekünk nem számít, ipari gépekkel dolgozunk. Mi a megoldás? Qubiterm. Konnektót, kapcsolót, lámpát szeretne? Kicsi a munka, nem találsz szakit. Mi a megoldás? Qubiterm. Bútól szeretne, vagy letört a kilincs? Nincs, aki összeszerelje, vagy megjavítsa. Mi a megoldás? Qubiterm. A szomszéd vagy az esőzés miatt beázott, nem találsz szakit, dokósak penészesek a fala. Mi a megoldás? Qubiterm. Látogass el weboldalunkra vagy Facebook oldalunkra, ahol rengeteg szolgáltatás vehet igénybe. Száraz építészet, gipszkartonozás, festés, burkolás, homlokzatszigetelés, hőkamerás felvételek készítése, díszburkolat gyártása. Ezekre mind megoldást kínál a Qubiterm. Kicsi a munka, és nem találsz szakit vagy ezermester. Mi a megoldás? Hívd minket. Qubiterm. Letört a csap vagy csöpög, nem találsz szakit. Mi a megoldás? Qubiterm. Képet, tükröt, karnis, szekrény szeretne felfúrni, de nincs hozzá gépe. Vasbetonfalak, nekünk nem számít, ipari gépekkel dolgozunk. Mi a megoldás? Qubiterm. Konnektót, kapcsolót, lámpát szeretne? Kicsi a munka, nem találsz szakit. Mi a megoldás? Qubiterm. Bútól szeretne, vagy letört a kilincs? Nincs, aki összeszerelje, vagy megjavítsa. Mi a megoldás? Qubiterm. A szomszéd vagy az esőzés miatt beázott, nem találsz szakit, dokósak penészesek a fala. Mi a megoldás? Qubiterm.